Szerusztok, havalok! Ez itt a Marci-show. Látják? Ezek itt a neonhalak. Nagyon-nagyon-nagyon népszerűek. Mivel népszerűek ezek a neonhalak, ezért, ha rájuk sütanak, visszacsillannak, olyanok, mint a naphal. Csak neonhalaknak hívják őket valahol. Narancs, fehér, kék. Na, sarokban láthatjátok, havalok, itt van 2 almacsiga. Ez az almacsiga. Nos, egy picit gyorsabban mászik, mint a csiga. Láthatok benne algelvűt is. Látják? Az ott egy algelvű. A szájával látapad a sziklára, amit apa lakott be udvarról. Na mutatom, hogy ott egy páncélos halcsa. Látjátok? Ott. Van még ott egy guppi is, látják? Az a guppi ott. Ez egy gyönyörű szép guppi, és a többi guppi meghal. De Krista és Landa nővérem, Krista a nővérem, Lola meg a férje, azon majd veszek nekem újatot. És figyeljék, ott van a algelvő, itt van az egész növényzet, ott vannak a kabicsok alján, van még egy algelvő, és utána végül bemutatom akváriumom. Ez villannyal pedig, most nem tudom megmutatni, mert kamerázok. Köszönjük, viszontlátás. Köszönjük, viszont haverok.